Ha szeretnél AppSheetben dolgozni, és egy hasznos saját költségvető appot összerakni, akkor jó helyen jársz. Ez egy több részes oktatósorozat, ahol lépésről lépésre haladunk, és minden videóban fejlesztjük az alkalmazást. Ebben a részben egy alapműködő verziót rakunk össze, mindössze pár perc alatt, amit már azonnal használhatsz. Nem megyünk bele az AppSheet alapjaiba, ha teljesen kezdő vagy, nézd meg az előző videóimat, ahol bemutatom az alapokat. A végére már egy saját alkalmazásod lesz, amit a következő részekben folyamatosan fejlesztünk tovább. Szóval vágjunk is bele. Oké, először is kezdjük egy üres táblázattal, nevezzük el, később megtaláljuk. Nevezzük el az első munkalapunkat, ez lesz a kiadások adatbázis. Nevezzük el az oszlopainkat, első oszlop minden esetben az ID, típus, terv, dátum, fő kategória, a kategória, lesz egy összegoszlopunk, felhasználó és időpont. Töröljük ki a felesleges oszlopokat. Vegyünk fel vele egy mintasort. Az ID az betűkből és számokból fog állni minden esetben, ezt az AppSheet fogja nekünk generálni. A típus most legyen egy kiadás típus. Tervhez szúrjunk be egy jelölő négyzetet. Dátum. Fő kategóriát és az alkategóriát egyenlőre hagyjuk üresen. Összeghez írjunk be egy random összeget. Felhasználót és az időpontot is üresen hagyhatjuk. Most hozzunk létre még 2 adatbázist, amire szükségünk lesz. Az első az a fő kategória. Nevezzük el itt is az oszlopokat. Első oszlopunk az ID lesz. Ezt hívhatjuk fő kategória ID oszlopnak is. Megnevezés. És a harmadik oszlopunkba itt fogjuk meghatározni, hogy ez kiadás vagy bevétel volt. Ezt elnevezzük kibe oszlopnak. Töröljük ki itt is a felesleges oszlopokat. Majd hozzunk létre még egy adatbázist, ez az alkategóriák adatbázisa lesz. Nevezzük el itt is az oszlopokat. B oszlopba a fő kategóriának az ID-et fogjuk majd beírni. És adjunk egy megnevezés oszlopot. Töröljük ki innen is a felesleges oszlopainkat. És hozzuk létre az alkalmazásunkat. Új alkalmazás, meglévő adatokból. Nevezzük el, válasszunk neki egy kategóriát, majd adjuk hozzá az adatbázist. Az AppSheet azonnal létre is hozta számunkra az alkalmazást, adjuk hozzá a másik 2 adatbázisunkat is, fő kategóriákat, törlés opciót vegyük ki, majd az alkategóriákat is, itt is vegyük ki a törlés opciót. Állítsuk be megfelelően a kiadások adatbázist.
ID oszlopunknak a text típus tökéletes lesz. Itt Unique ID-t fog kapni minden egyes sor, automatikusan ki is töltötte az appsheet. Típust állítsuk át enum típusra, majd adjuk meg az értékeket. Az egyik érték a kiadás, másik pedig a bevétel. Egy adatbázisban fogjuk tárolni a kiadásainkat és a bevételeinket is. Majd később a kimutatásokkal ezt szétszedjük. Tervoszlopnál az igen-nem opció tökéletes számunkra, a dátumot állítsuk át dátumra. Főkategória, alkategória, text, tökéletes. Az összeg az egyenlőre maradjon number, a felhasználót állítsuk át e-mailre. Ide meg is adhatjuk a formula oszlopba. User e-mail, így automatikusan az applikáció tölti helyettünk. Az időpontot állítsuk át data time-ra. Itt is előre határozzuk meg neki az aktuális értéket. Így ezzel sem kell bajlódnunk. Nézzük a másik két adatbázisunkat. Alkategória ID, text, tökéletes. Unique ID is benne van. A fő kategóriát átállítjuk ref mezőre, és megadjuk neki a fő kategória adatbázisunkat. Megnevezés text, ez is jó nekünk. Oké, akkor a fő kategória adatbázisunkat is állítsuk be. A fő kategória ID text, Unique ID, tökéletes megnevezés text, kibe, ez egy enum mező lesz. Adjuk meg a két opciót, kiadás vagy bevétel. Mentsük el. Lépjünk vissza a kiadások adatbázisunkra, és állítsuk be a fő kategória, illetve az alkategóriát ref mezőre. Fő kategória, alkategóriánál is ugyanígy. Itt az alkategóriát állítjuk be. Mentés. Most egy kicsit szabjuk személyre az alkalmazásunkat. Tegyük át listanézetbe a kiadásainkat, illetve csoportosítsuk típus szerint a kiadásokat és a bevételeket. Jó, felesleges oszlopokat távolítsuk el. Oké, ezt a kiadásunkat, ezt szerkeszthetjük is. Állítsuk neki főkategóriát. Főkategóriába felrögzíthetjük mostantól a főkategóriákat. Kiadás típus lesz. Illetve állítsunk neki egy alkategóriát. Ez ehhez a fő kategóriához fog tartozni. Alkategóriának meg adjuk meg az élelmiszert. Mentsük el, utána beállítjuk az adatbázisunkat, hogy helyesen jelenjenek meg itt a kategóriák. Navigáljunk az adatbázisokra, és lépőnek állítsuk be mindenhol a megnevezést. Így most már a szerkesztésnél is helyesen jelenik meg. Innen távolítsuk el az e-mailt is, felesleges ide. Illetve innen a fő kategória menüpontot helyezzük át a bal oldali menübe. Itt lesznek a beállítások.
Teszteléshez rögzítsünk egy bevételt is. Bevétel, nem tervezett, valós bevétel lesz. Ezt a dátummezőt ki is kapcsolhatjuk, nem kell ez kötelezően nekünk. Fő kategória. Vegyünk fel egy újat, az legyen fizetés, bevétel, alkategóriába, ide is vegyünk fel egy újat, hozzárendeljük a fizetés kategóriához, apu fizetése, mentsük el. Most már, hogy van kiadásunk és bevételünk, csinálhatunk egy nagyon gyors, egyszerű chartot, amelyiken meg tudjuk nézni a teljes kiadás és bevételünket. Átnavigálunk a nézetekre, hozzáadunk egy új nézetet, nevezzük el, oszlopokhoz adjuk meg a típust, számolandó mezőnek pedig adjuk meg az összeget. Mentés, és készen is vagyunk. Ha tetszett a videó, akkor ezt egy lájkkal jelezd, és ne felejts el feliratkozni, hogy ne maradj le a következő részről, ahol tovább fejlesztjük az alkalmazásunkat.